kis madárka bejött hozzánk Miskolc-Szent Istvánra 17:4 alatt. Ugye elég nagy esős idő van, és bejött az ablak, nyitott ablaknak a felső részére. Bukóra van állítva. Miskolc-Szent Istvánra 17:4 alatt. Tehát itt vannak valahol a tetőn ezek. Sokat lehet hallani őket, csak hát nem láttuk őket. Abramka Erzsike vette észre, hogy itt van bent. A nagy szobában. Ez biztos megálltott, hogy valami, hogy bemennek úgy, mert ez olyan fiókának néz ki. Ez nem fecske, Erzsike? Nem tudom, nagyon aranyos. Fehér a begye, és... Nagyon aranyos. De kicsi. Jó, ez közelebb jönne. De elég el van kámpulva. Nem vetnek? Hát biztos megálltott, hát a tetőn vannak, az rájuk folyhatott a víz. Bejött ide szegényként. Nem? Igen, remélem, nem. És hát itt vagy, nem tudom. De nem is mondom, nem? De a szemmel meg a vízre, az hát hogy úgy urhoz, hogy repült ez. Hát itt legalább kiszárad, ha vizes. Csak oda ne zárjuk, hogy észrevettek, mert az áratokon a bukó.